Üdvözlöm Önöket, itt vagyunk egy társasház alagsorában. Ma csótányokat és ágyi poloskákat fogunk írtani, többek között ezzel a permettel. Tartsanak velem! Bevetésre megyünk. Újdonsült kollégáim, egy egész kis csapat, rovarírtók. A szakma mesterei, akik mindent tudnak a rejtőzködő életmódot folytató élősködőkről, amik akár akarjuk, akár nem, ott élnek körülöttünk. Gyakran velünk egy ágyban. Reggel jól felszerelkeztünk a központban. Vegyszereket, rovarírtót, kiűzőt, füsttablettát, ködölőt, permetezőt hoztunk magunkkal a bázisról. Mindenfélét, ami jól jöhet majd a rovarok elleni harcban. A helyszín ezúttal egy budapesti szálló, ahol különös élőlényekre lettek figyelmesek a bentlakók. Ó, köszönöm szépen! Szóval ez az első cím. Itt mi is lesz pontosan, Csaba? Ágyi poloskát fogunk írtani. Ágyi poloskát fogunk írtani. Volt olyan hét, hogy fél Európából származó poloskai. Tehát ilyen össz-európai poloska találkozó az egyik hozta Angliából, a másik Írországból, a harmadik az osztrákoktól, és poénra tudták, hogy honnan. De van, aki kórházból vitte haza, van, aki edzőtáborból. Nálatok volt már otthon valami? Bármi? Egyszer a lábamon fogtam egyet, de azt valahol útközben összeszedtem valamelyik. És akkor elszaporodott otthon? Nem, azt mi időben elkaptam. Többnyire az így játszottam nézni magamat. Nincs majd akkor nekem is kell, mikor végeztem ezzel a nappal. Semmi kedvem otthon ilyen poloska, csótány, és nem tudom. Ez többnyire akkor ragad rá az emberem, ilyen bútorokat átforgatja. A rovarírtás nem veszélytelen foglalkozás, ez most kiderült. Kivertek egy döglöttet? Nyugodtan, nem, ha mutatjuk a kamerát. Tessék? Persze, egy óriási ágyi poloska gyűjteménye az van egy már szép otthon. kifejlett ott. Hol, melyik? Ott a térdednél. Ez? Aha. Az a baj, nehéz felkaparni. Hát itt van a kicsi. Azért is nehéz észrevenni, mert ugyanúgy rejtett életmódú, tehát inkább éjszaka mozog. Rejtőzködő fajta, szemérmés. A nevéből is adódóan mindig az ágy és a környéke az, ahol előfordul. Azért bennem most ez a hely nem nagyon, hogy mondják, ez csökkentette azt a hitet, hogy azért elsősorban lepusztult helyeken van az ilyen. Nem pedig egyetlen a Hiltonban. összefüggés ott rejlik, hogy ahol igénytelenség van, meg kosz, meg stb. Azokat nem szokta zavarni az, hogyha néhány bogár rohangászik a lakásban. Ja, értem. Szóval itt fogunk dolgozni ebben a szállóban, de mielőtt nekikezdünk a csatának, összeállítjuk a fegyvereinket. Vagy ahogy a srácok mondják, keverünk egy kis anyagot. Az átmunkaruha az mindenképpen fontos. De ez egész végig rajtam kell, hogy legyen? Igen. Ilyen még nem volt rajta, már nagyon sokféle védőruhát felvettem. Ti egyébként milyen ruhában vagytok? Hát nektek nem lesz ilyenetek. Hát mi zártmunkaruhában vagyunk. Miért nekem nyitott ruhám van? Megöljük a ruhádat. Hogy ne legyen írtószeres. Na meg azért is jó, mert nehezebben bújnak meg a rovarok a redői között. Reszkessetek poloskák. Jézus szent lábúja, hogy nézek ki? Mi ez, amit most összeállítottatok? Most kétfajta írtószer, van egy ilyen felületen ható írtószer, amit kipermetezünk, egy mikrokapszulázott anyag, ez felszívódik, és hosszú távon tartós hatása van, hosszú távon megöli a csótányokat, és teszünk bele egy kiűzőanyagot, vagy ponoskágot, teszünk bele egy kiűzőanyagot, ami abban segít, hogy minél előbb előjönnek, és minél hamarabb elpusztuljanak a poloskák. Időről időre hullámszerűen elterjed, igazából az okát nem tudja senki. Tehát gyakorlatilag ami most van, az egy globális probléma. Elsősorban a nyugati szállodákból indult, feltételezések vannak, körülbelül olyan 10 éve jött ez az új poloska hullám el Magyarországra, de akkor már Amerikában, Ausztráliában, Nyugat-Európában már elég komoly gondok voltak. Milyen az, amikor valakit megcsíp a poloska? Hasonló csípése van, mint a szúnyognak. A végtagokon jelentkezik és a nyak környékén, annyi a különbség, hogy több beszúrás van egymás mellett. És nagyon viszket? És egy kedvesen mosolyogva mondja. Hát igen, a poloska az nekünk haszonállat. Minket még hál' Istennek nem csípek. Haszonállat. Minél több a poloska, nektek annál jobb a dolgotok, és annál több a munka. Ennyire a gazdák.
Így néz ki, amikor megcsíp valakit az ágyi poloska. Csípésére általában jellemző, hogy nehezen gyógyul. A viszketés sokáig, akár 7-10 napig is elhúzódhat, ellentétben a szúnyog vagy bolha csípésével, melyek 2-3 nap után már nem viszketnek. Könnyen haza lehet vinni mondjuk például egy kórházból, ahol, hogyha fertőzött poloskával a kórház, akkor már is hazavitte az ember. Fiatalok, egyetemisták, főiskolások a kollégiumból. Ez egy elég gyakori dolog, ráadásul a kollégium, ahova rendszeresen visszajár, meg onnan hazamegy az ifjú, gyakorlatilag pingpongozni is lehet a poloskával. Tehát beoltjuk a lakásunkat a kollégiumival, utána a kollégiumban van egy írtás, és utána otthonról meg visszaviszi, és kezdődhet az egész előről. Fölkerül az állarc is, kezdődhet az írtás. Úgy érzem magam, hogy valamilyen sci-fiben, amint az emberiséget elpusztító vírus elleni küzdelem oszlopos tagja vagyok. Most visszajöttünk abba a szobába, amit feltérképeztünk, hogy kezeljük és megoldjuk a helyzetet. Elsősorban az apró részletekre koncentrálunk. Mire kell ilyenkor figyelni? Elsősorban a bútoraknak az illesztéseire, ott bújnak el leginkább, tehát elésekbe, repedésekbe, falakat, főleg a tapétázott falon, vagy a kapcsolókat, ilyen kábelsineket, ezeket is le kell kezelni. Ha le kell kezelni, hát legyen. Rajtam nem fog múlni. Ágyi poloskák, utolért benneteket a végzet. Személy, ott egy poloska, Poloska ott mászik. ott fut. És most, gondolj életed legszebb pillanataira, lepereg az életfilm. Kimúlt. Ott is mászik egy poloska. Most nyugodtan rá lehet fújni. Ó, Istenem. Életednek ím ezennel véget vetünk. Béke poraidra. Lekezeljük az ágyat, az ágynemű tartót, a réseket, repedéseket, illesztéseket, a falakat, ablakokat, az ágyak fölött és mögött mindent mindenütt. Miután ezzel megvagyunk, kiegészítő kezelést is alkalmazunk, úgynevezett rovarírtó füstöt. Hogy tetszik a szakmai? Mert pont üresedés van. És rám gondoltatok? Igen. De nem kell ez valami különös tehetség? De azt láttuk, hogy megvan benne. Jaj, ne hízelek. Nem tudom, most még egy kis időre van szükségem, hogy ezt a kérdést tisztázzam meg. Egyelőre még elvileg van munkám, ugye? Még van. Ez a füsttabletta, ez egy írtószeres füsttabletta. Ezt fogom meggyújtani. A tabletta füstgránátnak is elmenne, ráadásul írtóbüdös, ezért belélegezni nem szabad. 3 órára a szobában hagyjuk, aminek az ajtaján még a repedéseket is leragasztjuk, hogy ne szivárogjon ki semmi a folyosóra. Nehéz ezt a munkát nyilvánosságra hozni, hiszen az emberek nem szívesen rakják ezt így. Igen, hogyha szemlére. megrendel tőlünk egy rovarírtást valaki, akkor ugye azt is meg szokták kérdezni, hogy a ruhánkon milyen felirat van, az autónkon milyen felirat van. Tényleg? Igen, és pontosan ezért az autónk nincsen egyik autónk se feliratozva. Ja, hogy nehogy kiderüljön a szomszédok számára, hogy most... És bemegyünk egy utcába, hogy nehogy kiderüljön, hogy a rovarírtó van. Most mit fogunk csinálni? Most egy hidegkört képzőgéppel hidegkört képzést fogunk csinálni, végezni ebbe a szobába. A Tibi megcsinálta a permetezést, és most beködölünk. A ködölés során a finom kötpermet a legapróbb repedésekbe is eljut, így megsokszorozza a hatóanyag hatékonyságát. Megy ez nekem is, egészen addig, amíg arcon nem ködölöm magam. Egy kicsit arcon permeteztem saját magamat, úgy érzem. Lehet? Egy kicsit hátrébb kellett volna jönnöd, de szerencsére rajtad voltam azt, hogy takarja az arcodat, tehát... Jaj, de egy kicsit most ez így rossz lett. Arcon permeteztem magamat. Az épület konyhája valóságos táptalaj a rovarok számára. Nem csoda, hogy megjelentek a csótányok. Sőt, inkább úgy mondanám, hogy csoda, hogy csak a csótányok jelentek meg. A csótányírtás sokkal kifinomultabb módszer, a gélezés. Ez egy mérgezett cselétek, apró gyufai nagyságú pöttyöket helyezünk el olyan helyre, ahol a csótányt megtalálja. Gyufa fejnagyságú. Igen, kb. Ott fogyaszt belőle, és akkor az nagyon finom lesz neki, és elpusztul tőle. Ide az ember kirakja a kis pöttyöket. Magyarországon legfontosabb 2 faj, tehát a német csótány meg a konyhai csótány, utóbbinak a köznapi neve ugye a svábbogár. Ezek viszont nedves helységekben jelentkeznek elsősorban ott, ahol víz van. És akkor ide a zsanírhoz 1-2 pöttyöt ki kéne tenni. És a csótányok nagyon fognak örülni ennek,
mert ez nekik finom csemege. Már van itt pötty. Sose gondoltam volna, hogy egyszer rovarírtó is lesz. A gélből addig tudnak enni a csótányok, amíg ki nem kristályosodik. Ez beletelik pár hónapba. Addig folyamatosan írt. Itt vannak már régebbi pöttyök is, miért nem elég egyszer a csótányírtás? Azért, mert amelyik helyre egyszer már betelepedett a csótány, ott szívesen megtelepszik még egyszer. Több százmillió év vannak a csótányok a Földön, és meddig még senkinek nem sikerült az összeset kipusztítani, nekünk se fog. Hát mondjuk áruval lehet behozni, élelmiszerrel, tehát hogyha az élelmiszert mindig átvizsgálják, amit behoznak, illetve amit bevisznek egy konyhába, mindent átvizsgálnak, akkor valószínűleg nem kerül be csótány. Kérdés, hogy mi kell ahhoz, hogy csótányunk legyen? Legyen rejtekhely, megfelelő rejtekhely, megfelelő páratartalom, megfelelő hőmérséklet, némi élelmiszer és ennyi. A csótány minden evőt, tehát minden szerves hulladékot elfogyaszt, még egymás elhullott fajtásait is megeszik. Mielőtt elmegyünk, még kibontjuk és kiszellőztetjük a betablettázott szobát. A tulajdonos örülhet, a szállója mentesítve lett a rovaroktól, legalábbis egy időre. És itt vagyunk a 10. kerületben, egy társasházban fogunk ágyipoloskát írtani, és megnézzük, hogy működik ez némileg civilizáltabb körülmények között. Csak ha megjöttünk a poloskaírtást elvégezni. Ami itt vár ránk, az megdöbbent. Én még nem nagyon láttam ilyet. Hogy sikerült a múltkori írtás? Jó volt? Van még poloska? Jó volt, mert rengeteg volt. Az volt az igazság, rengeteg volt. És azóta nincsen? De találtam. Hogy a néni talált, az nem csoda. Ilyen mennyiség mellett nehéz lett volna szem elől téveszteni. Tehát ebből a lakásból telefonáltak, hogy ágyipoloska problémájuk van, csípi őket az ágyipoloska. Körülbelül 2 héttel ezelőtt voltunk, akkor csináltunk egy írtást, itt az ágyipoloska nyomokat lehet látni, ez a kis pötty az ágyipoloskának az ürüléke, a foltok pedig a szétnyomott ágyipoloskák. És akkor amit látni, az még az írtószernek a maradványa is részben? Nem, az írtószer az nem látszik. Ez mind az ürülék szétnyomott? Igen, ez a fekete pötty az ürülék, és a foltok az a szétnyomott poloska. Tehát ilyenkor akkor komplett tapétázás, meg újrafestés, meg minden, hát nem? igen, és ez azért látszik, mert itt egy kép volt, tehát itt is van a szög, és a képek mögé is nagyon szívesen. És mindig oda mennek, ugye, ahol itt is az ágynak, hát igen, itt is olyan helyre szeret menni, ahol a hasa meg a háta hozzáér a szilárd felülethez. Aha. Miért? Mert ott érzi biztonságban, magát oda tud elbújni, és akkor oda rakja szépen a petéit. Megnézem ezt közelről. Oké. Ott, tehát mondom, itt képek voltak, hogy a szögen is látszik, hogy ott is képek voltak, ahol a fekete pöttyök voltak. Ez elég undi, ilyen poloska fekália a falon. És akkor ezt egy 2 hét után meg kell ismételni ezt a poloskaírtást, és akkor lesz teljesen poloskamentes a lakás. Most azért vagyunk itt, hogy megismételjük az előző kezelést. Gyorsan felöltöm a védőfelszerelést, elpakoljuk az ágyneműt és előkészítjük a terepet. Azért ez mondjuk elég durva mennyiségnek számít, nem? Igen, itt mondjuk sok poloska volt, de ez elég hamar el tud szaporodni, és főleg nyáron, amikor szúnyog is van, és ugye az ember nem gondolja azt, hogy ágyi poloska van a lakásában, azt hiszi, hogy szúnyogcsípés vagy valamilyen allergia, és mire kiderül, hogy az ágyi poloska, amire ugye nem is gondolt, akkor addigra azért elszaporodik. És bemegy az ágynemű közé is? Az ágynemű közé éjszaka megy be inkább, az ágynak a réseibe. Tehát magába a párnába nem tud bemenni. A párnába nem tud bemenni, az ágy réseibe rejtőzik, illetve a képkeretbe, ilyesmi helyeken. Itt lehet látni, hogy itt a képtartók fönt vannak, itt képek voltak, és a képkeretbe, illetve a kép mögé bújt el így a poloska, ez a poloskának az ürüléke. A poloska az fénykerülő. Amikor már fényes nappal látom, akkor már nagyon sok van. Ezzel szemben, ha reggel arra ébredek, hogy vízketőcsípések vannak rajta, uram, bocsánat, egészen pici kis vércseppek az ágyneműn, akkor az már legyen gyanús. Ilyenkor érdemes azt csinálni, hogyha van nálam időzíthető óra, akkor másnap az éjszaka közepére beállítom, felébredek a jelre, és felcsapom a villanyt, mert akkor könnyen tetten érhető a támadó poloska. Ez itt egy vérrel teleszívott igen, poloska, igen. Ugye? Ezek a feketis fontok, ez már valakinek a vére, ami benne van a testében. A poloska az kifejléssel szaporodik, tehát csak növekszik és vedlik folyamatosan. Ezek vagy döglött poloskák, vagy a levedlett lárvabőr. Levedlett lárvabőr. Ennél gusztustalanabb fogalom. A levedlett lárvabőr. Most megérintem a levedlett lárvabőrt. Sok mindentől félek, de az ilyen dolgoktól annyira nem.
Még mozog. Hozzányúltam és mozogni kezdett. Az lehet, hogy én keltettem életre. Ott a poloska kaki is. És ez mozog a lába. Látjátok? Mozog a lába. Elszabadult. Tehát valószínűleg oda mászott, nem? De ne, hát de nézzük itt a gumi. Hogy mászhatott volna be alá? Olyan pici résen be tud menni a poloska. Nem mászott be alá. Én nem tudom. És egyébként elég, hogyha az ember így egy darab poloskát hazavisz, hogy elszaporodjon? Na, ez tényleg kezd izgi lenni. Nagyon remélem, hogy nem mászott be a ruhám alá. De kizárt. Arrafelé ugrott. Kizárt, hogy bemászott. Felforgatjuk a lakást, és mindenhol befújjuk. Remélhetőleg jó darabig nem lesz itt élősködés. Volt olyan, hogy nagyon jól szituált családnál voltatok? Persze. Igen. Rózsadombon, Rimini 4 csillagos szállodából vitték haza a poloskát. 100 évente van poloska invázió, amit nem lehet megmagyarázni, hogy miért. És ez körülbelül most van, egy 2-3 évig. A másik pedig az, hogy most arra szaporodtak vissza, ugye nagyobb a mélyszegénység, az emberek nem dobnak ki semmit, eladják akár a poloskás bútort is. Vannak más rétegek, akik meg nagyon sokat utaznak, hazahozzák külföldről. Tehát gyakorlatilag a mobilitás és a gazdasági válság együttesen okozhatják a poloska inváziót? Igen. Ezen az ágyon mikor lehet majd legközelebb aludni? Jó érzéssel? Hát, hogyha megszállott és leterítik valamivel az ágyat, tehát a testfelület nem érintkezhet ezzel az írtószerrel, amíg le nincs takarítva. Ezt az ágyat ugye ágyneműt rá kell tenni, és utána a szállodást lehet használni. De ez mit jelent? Pár nap? Szállítás az kb. 1,5 óra. És meddig van az, hogy mikor van az, amikor már nem kell letakarni semmivel? Ki kell tisztítani az ágyat, tehát egy 2 hét múlva ki lehet tisztítani, és utána lehet És használni. hogy tisztít ki az ember? Kárpit tisztítóval. Ja, de hogy így hív egy kárpit tisztító céget, vagy ő maga szeret egy kárpit tisztító? Vagy ő maga vesz egy kárpit tisztító habot, vagy ilyen szappant, és azzal kitisztítja. Igazság szerint azt kell mondjam, hogy tehát az a meglátásom, hogy eléggé megszívják azok, akiknél poloska invázió van. Kárpit tisztítás, tapéta újrafestés, és arról nem is beszélve, hogy borzasztó érzés. Tényleg szállodából haza lehet vinni, 5 csillagos szállodából, mert ugyanúgy hazaviszik az emberek. Tehát akkor gyakorlatilag azt tudjuk csak mondani önöknek, hogy ne tegyenek semmit, bízzanak benne, hát ha nem lesz poloskájuk, és ha megtörtént, akkor hősiesen kell viselni a következményeket. Az igazi meglepetés akkor jön, amikor kihúzzuk az ágyat. Ó, Istenem! Csistornak a döglött poloskát, és itt is lehet látni a poloska ürüléket. Ne is fújjon! A parkett a szegénynél. Mondom, itt a parkett a szegény mögött is Ó, az szép! laknak a... Csak itt tele van minden poloska ürülékkel, itt nagyon sok poloska volt. Tehát ezek a foltok, ez mind azt mutatja, hogy itt tömegével ültek a poloskák. Szóval ebből a lakásban ez a poloska, ez több hónapig szaporodott, hogy ez ilyen lehessen. A lakó pedig abban bízott, hogy biztos nem az, vagy pedig ha igen, akkor majd magától elmúlik. Hát nem így történt. A poloska kérdésnél, meg általában ezeknél a kártevőknél a legnagyobb gond az, hogy valami szégyenérzet, vagy nem is tudom minek a jegyében, mire bevalljuk a problémát, addigra már az elhatalmasodott. Tehát, hogyha számítunk arra, hogy ma igenis egy szállodába bele lehet szaladni a poloska problémába, ahonnan haza lehet vinni, az első árulkodó rossz jel után el kéne végezni otthon az írtást. És akkor nem tudna elhatalmasodni a lakásunkba, aminek aztán az lenne a következménye, hogy mi is exportáljuk valahova, oda, ahova esetleg nem is akarjuk. Mit mulasztottak itt el a lakók? Hát nagyon-nagyon későn hívták ki a poloskaírtót. Nagyon sokat vártak vele. Biztos, hogy tudták már, hogy poloska van, és ugye ezt az emberek, van, aki szégyeli, megpróbálja azzal elodázni. Hát, ha elmúlik igen, magától? hát, ha elmúlik, vagy akkor a szégyenérzete kisebb lesz, vagy ilyesmi, de itt rohadt sok, itt nagyon sok poloska volt. Ez úgy csípte őket, hogy csak na. Szegények. Mennyire potenciális veszélyforrás poloska szempontjából mondjuk egy lombtalanítás? Hát ez elég erősen az.
elég erősen. Szóval volt úgy, hogy azért mentünk poloskát írtani valahova, mert látott egy szép bútort az utcán, és azt hazavitte magával. Ugye először van, aki azzal próbál védekezni, hogyha megjelenik a poloska, hogy nem az, hogy hív egy poloskaírtót, hanem hallja, hogy ágyi poloska, biztos az ágyban van, és megszabadul a bútoroktól. És ezzel sajnos nem szabadul meg a poloskától, mert ugye, mint azt mutattuk, hogy azért a padló szegélyben benne van, a képkeretben benne van, amit ugye nem tud, kapcsolók körül ott van, meg ilyenek. És azon nem szabadul meg, hogy kidobta az ágyat, de hogyha valakinek megtetszik az ágy, akkor az ágyjal kap egy kis poloskát is. Egy rovarírtás ára nagyságrendileg 14 000 forint. Ezt minimum egyszer meg kell ismételni, összesen kb. 30 000 forint körül van a vége. Ehhez jön még a kárpit tisztítás, rosszabb esetben az új bútor, a tapétacsere vagy festés. A vége nem hangzik túl jól. A legfontosabb az, hogy minél ember tudja, és számítson arra, hogy a poloska mint veszély létezik. Tehát ha számítok rá, akkor a poloska még időben megfogható. Lejöttünk a társasház lépcsőházának aljába, mert itt a konténer tárolóban jelentették, hogy csótányinvázió van. Mekkora mennyiségben vannak itt csótányok? Hát azt mondták, hogy sok van, meglátjuk, hogy mennyi van, kihúzom. És ez innen hova kerülhet? A háztartásban? Hát, az érdekes, hogy mindenki azt hiszi, hogy a konténertárolóból megy fel a csótány, de ez a fajta csótány, ez a német csótány, ami itt van. Ez úgy kerül be a házba, hogy a lakó behozza valahonnét, vagy a munkahelyről, vagy az élelmiszerüzletből. Utána elszaporodik a lakásába, és a szeméttel együtt kidobja. És akkor utána elszaporodik a konténertárolóba. És utána azt látjuk, hogy fú, mennyi van a konténertárolóban, de persze azért van valamelyik lakásban. Nagyon érdekes, ez valószínűleg most vett le, teljesen fehér a csótány. Ezt nézzük meg. Egy frissen vedlett hófehér, gyöngyházszínű példány futkorászik a fehérre meszelt falon. Itt egy nagyon szép fehér csótány. Elég ritkán lehet ilyet látni, úgyhogy ez direkt nekünk jött ide. Ez egy kuriózum, egy csótánysztár, egy hófehér. Itt. Hála Istennek itt lent is van elég sok élő. És annak örülünk, hogyha sok van? Erőteljes húgyszag van egyébként itt. Igen, tényleg. Vajon ki lehetett az elkövető? Jelentkezzen. Az a csótányok. Há, biztos. Vagy nem biztos. Majd bepermetezünk mögé, ez mögött a csemp mögött iszonyat sok lehet. Azt kéne, hogy oda bespriccelni mögé. Ezt így felülről? A lépcsőről érdemes? A lépcsőről csak felállsz. Így? Úgy. Hát, hogyha előjönnek. Ja, mert ez az, ami így előhívja őket, ugye? Mi van benne, amitől ők előjönnek? Van benne egy ilyen kiűzőszer. Potyognak, és jönnek, és áradnak kifelé. Uá! Mennyi idő, amíg elpusztulnak a csótányok? Hát itt érintkeznek az írtószerrel, 10-20 perc is elhullanak. És ezek is ugyanúgy újra... újra... A jobb oldalára kéne csúrgatni még, mert ott a jobb oldalra ott van ilyen rés. Itt? Úgy igen, úgy látom, hogy onnét jönnének elő. Így tökéletes lesz. Tehát jól látszik, hogy a permet hatására egyszer csak így előjönnek. Kicsik, nagyok, egy egész csótány kommuna előrajzott. Gyakorlatilag fél perc leforgása alatt. Attól, hogy megfogjam, attól viszonylag én is. Hát most így gyakorlatilag... azt, hogy itt látom, hogy el kell taposni, az nem érdekel. De... Most így felnézel rám, hogyha hozzáérek? De te ezt mondjuk nem mernéd megcsinálni? Hát kezdjük meg, igen. De Csányi, szabad kézzel biztos, hogy nem. Akkor csinálok valamit, most meg fogom botránkoztatni Tibort. Leszedem a kesztyűmet. De azt szeretném, hogy csodálj, és hogy felnéz rám. Jó. Ki akarom hívni a tiszteletedet. Nézd, látod? Hopp, elbújt. De hozzáértem szabad kézzel. Egy puszit kapok rá. Na, tehát a lényeg, hogy meg lehet ezt szokni? Tehát rezisztensé válsz? Hát az ember egy idő után érzéketlenebbé válik az ilyen dolgok iránt. De ha egyszer ezt abba hagyom, akkor nem amiatt lesz, mert rovaroktól visszagok, hanem az emberek iszonyatos igénytelenségétől, mint amit itt is lehet például érezni. Tibor szerint, ahol kosz és igénytelenség van, ott a csótányok sem keltenek nagyobb feltűnést. Az, ami ebben a legundorítóbb, de maguk a rovarok nem, hanem az, hogy milyen koszba fel kell dolgozni. Például ilyen helyosztások. És tanúsíthatom, hogy azon túl, hogy itt csótányok vannak, iszonyatos húgyszag és büdös van. Igen. És ez szerencsére önök nem érzik. Ez napi szinten jellemző, hogyha ilyen helyen kell megfordulni az ember. Nem általános, tehát nem mindenhol, de nagyon-nagyon sok helyen.
A legérdekesebb mégis talán az, amit nehéz elhinni, hogy a csótányokat mi visszük haza. Ugye nem szoktunk a boltban mondjuk egy cukros zacskó leragasztott tetején alánézni, hogy nem bújik-e meg ott valami. Simán hazavisszük, és akkor onnantól kezdve ő már bekerül abba a környezetbe, amiben nagyon könnyen elszaporodik. Az a legveszélyesebb, ha nőstény, petetokos csótányt cipelünk haza. Ez rögtön megsokszorozza az otthoni populációt. Ha mostanra önöknek is elkezdett viszketni a lába, ne habozzanak és kapcsolják fel a villanyt hajnalban. Ki tudja, lehet, hogy éppen ágyi poloska van a lakásban.